A Pécsi Design 7 eseménysorozata a Modern Magyar Képtárban folytatódott pénteken. Az eseményen olyan ruhákat is bemutattak a kiállítótérben, amik Vazarellit idézték. A helyi iparkamara főtitkára elmondta, hogy a design és a kreatív ipar fontos jövedelemtermelő szektor is. Magyarország folyamatosan méri a saját teljesítményét is a kreatív iparágak tekintetében. A GDP 10-12%-át hozza a kreatív ipar. Tehát ez egy olyan iparág, és a kormány ezt szerintem jól felismerte, hogy ebben elképesztő lehetőségek rejlenek, és olyan lehetőségek, amik nem csak a hazai piacra fókuszálnak. Ez egy globális piac, a kreatív ipar az végképp, ugye nagyjából ugyanazt a nyelvet beszéljük, a művészetek nyelvét. Hogyha egy formatervezett bútorra gondolunk, akkor az teljesen mindegy, hogy melyik földrészen próbáljuk megértékesíteni, hogyha az által képviselt nyelv, az a kultúra, vagy az a művészeti megjelenés szimpatikus, akkor az bármelyik földrészen el fog kelni, és nagyon sok pécsi érték van, ezeket fel kell tárni. Pécs 5 évvel ezelőtt csatlakozott a Budapesti Design 7 rendezvény sorozatához, mint első vidéki helyszín. A helyi kreatívipari cégekkel, az egyetemmel és kulturális szakemberekkel, dizájnerekkel közösen szervezik a pécsi eseménysorozatot. A Pécs Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara égisze alatt évről évre.